Pásztor Erzsi, Kossuth és Jászai Mari díjas színművész, érdemes művész. 1959-ben végzett a Színház és Főművészeti Főiskolán, majd a Debreceni Csokonai Színház tagja lett. Később játszott a Petőfi, a Szolnoki Szigligeti és a Pécsi Nemzeti Színházban is. Pásztor Erzsi és Kovács Nóra a Víg Színházban találkoztak először egy beugrás alkalmával. Azóta nagyon közeli barátság fűzi őket össze. Ő egy csodálatos ember. Én is megismertem neki olyan tulajdonságait, amit régen nem tudtam, mert hiszen nem voltunk olyan nagyon közvetlen kapcsolatban, hogy mennyire figyel az emberekre, hogy mennyire figyel a barátaira, hogy mennyire figyel a kollégáira. Tehát ő gond nélkül, szó nélkül felemeli a telefont, hogyha úgy érzi, hogy a másiknak szüksége van rá, vagy esetleg nem is kell arról tudósítani őt, ő akkor is tudja. Ez egy nagyon-nagyon roppant, gyönyörű és szép tulajdonsága neki. Tegnap pénzt adtam neki egy puskára. Egész egyszerűen elementális, tehát nem tudok jobb szót használni. Mikor az Erzsi bemegy a színpadra, akkor egyszerűen kisüt a nap, és egy másik időszámítás kezdődik, mert elképesztő és lenyűgöző az egész, ahogy ő a szerepeihez áll. Hát nem is tudok csak szuperlatívuszokban beszélni róla. Pásztor Erzsi hosszú évekig a Madách Színházban játszott. A soproni Petőfi Színház örökös tagja. Voltak drámai szerepei, játszott vígjátékokban, jellegzetes hangját sokan szeretik. Amíg mindig aktív színművész életét a humor, a vidámság és a derű jellemzi. Egy ország Janka néniként ismeri ma is Pásztor Erzsit, aki a Szomszédok egyik legkedveltebb szereplője volt. Van egy kis üsti Szilvánom. Hát akkor adjon egy felest. Kivételesen erre a nagy örömre megiszom egyet, Rozmár úr. Rozsomák! A Veri az ördög a felesége című film főszerepért megkapta a Filmszemle legjobb női alakítás díját. Drága Erzsikém, téged nem lehet csak úgy egyszerűen hétköznapi módon köszöntenem, mert te nem csak a barátom vagy, hanem a mentorom is, a segítőm is, és a kritikusom is. És te nem egyszerűen a lelkem másik fele vagy, hanem egy követendő példa is számomra. Isten éltessen sokáig.